you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the bitterness and I... Sziasztok, én Bence vagyok, és itt van velem Szavér, Sziasztok! Norbert MC, Möcő, Kukac Gémaja. Ott Kopper, YouTube, sziasztok! Na, menjünk ebben. Itt vagyunk 6 heten, Skype, PvP, genyó. Mára. Köszönöm cuccot ennek a Norbertnak, meg Anarcsinak, Ez a Ancsikának. Ancsika. Gyertek ide, de nem jön semmi húzat. Antóniának. Mondjuk, hogy ide jött Bence, hogy már van itt húzat el. Hát, ja, itt kezdenek a problémák. Hova menjünk? Én Svani vagyok. Hátba szeret. Norbi, de amúgy úgy jó, de úgy hátba szeretném. Én elfelejt. Menj már innen! Mit mutatod a Milyen témát? útjára van ennek? Hátba szoktak. Hogy gyere már ide, Bence. Hol vagy? Gyere. Smari. Smari. Ja, én elfelejt kukizok. Ja, amúgy nem. De ha kilőksz hógolyva, úgy tarkon nyomlak. Azt hittem azt mondod, hogy ókon baszlak. Á, ilyet videóban mondani. De az most jön első fight. Jön az első fight. De és fut, mert be OP-zok. 1v1. No, nem 1v1. Gyere Norbi, csapjuk. Ez így hátba szeret. Neki csak hátba megy, szóval nem 1v1 ezekre. Csibóli, csibóli. Beegyek egy speedet, hogy nem kell. Bence, szólj, ha elfogy a sárkít, mert én tudok adni. Meghaltam. Nem! Nem. Viccet. Norbi kijönne sarokból, nem is őt csapnám még. Ja, még örülnék is a fejemnek. Valaki getlenül csap. Bocsánat. Nem mind a ketten úgy téged ütünk, Norbi. Tudom. Így benne, mert így benne mászkálsz a kocsiba. Hol ez? Ja. De Norbit végsoroz a falon. Ez a úri elfut, 9 geci. Keci azt mondja. Azért meg 3v1 van azért. De ez, az úgy ír. Norbi, van nád mentőrút? Nincs. Akkor én van. Ott van Boldi Crack. Crack a Boldi. Utána löklek, repül. Repű! Repülj madár. Kirepül. Csácsú néni. Nem repül. Meghaltam. Norbi, hol vagy? Akkor. Ilyenekkel nem szabad viccelni. Csiba OP aranyal van, csak 2. Nekem meg 10. Gyere felezzünk. Nem kell, jaj. Hova faszomba raktad még ezt a plusz? Nem tudom, hány. Jött egy, hogy hívják rá. Azt elfutott a kurva anyja. Hopp, Csácsú néni. megint nem tölti be a mappot. Na most már de. Ismerős Marina gyerek. Hátra kettővel mi? Ó, csacsul néni! A csacsul néni. Ez mindig így jön. De mindig. geci, mi a faszom ez? Ez lekritelt. Felútoltam mindenet. Én is. Ó. Akkor most kettő cuccuk lesz. De ez úgy ki fog lökni, mint a faszom tudja. Tudom. A Bencének oda minden. Tudtam rá szó hasonlatot mondani. Hol van? Ugyanott. Hát Megvan. Norbi, jó, hogy meghalsz, téged ütlek. Norbi, de meg... Ott van Bence, add vissza a Bencének az utcait. Megöltem. Szép. Ott van Bence. Gyere, Bence. OP. Nálam nincs az OP-ja. De ebből szerintem neki cuppant. Kapsz titeket. Nekem? Ó, köszönöm. Itt van Norbi. Nem kell. Nem azért voltam, hogy nekem. És újra be kell cummantom egy erőpotit. Azt mondjuk. Adjak? Nem kell. Nekem se kéne azért mennem. Várjál, Perkit. Nem bírom ellőni. Per balance. Per munej. 9 van. De mivel lehet megnézni a pénzem már? Bazd meg. 6 heten semmivel nem lehet szerintem. Csak Per táb. balance, per money, per bal, próbáld meg. Egyik sem ükszik. Akkor Merek, vegyél kicska. fel egy ilyen kis cuccot, és akkor az meg megmutatja, hogy mennyi pénzed van. Az vagy megalszol, be azt kéne berakni a mestercének, nem ez, hogy kezdővitel meg ilyenek, hanem csak megalsz egy embert, akkor kimutassa a pénzt. Mondjuk lehet, hogy nem is sok.
Nem szóltam semmit. $745. Végsoroztam a falut. Menj innen Attila! Attila. Végsoroztam a falut Huntert. Megöltem egy Attilát, meg itt van még egy full diás, ez védnéző van szerintem. Megint nem vagyok beOP-zve, leszopom magam. Előttem róla. Köszönöm szépen. Az miért nem repül? Az mi? Az nem találtad el. Előtte lőttél. Vagy én elmegyek innen, Bence. Jó, Szóval meg fogsz innen halni. jó menjen. Itt halni. Szia. Amúgy így 2v1-be csapnak, de úgy nem baj. Hol vagy? Hogy nem probléma meg ilyenek, csak úgy leütött rólam az OP-t, nem baj. Megyek. Nehogy kilök, mert olyat verek a hókodra. Ó, kombaszlak. Baszom. Csacsul néni. Csacsú néni az 1v1. Azt elfut. Vagy hopp egy ilyen poti. Hopp, egy izé. De bazdmeg volt nálam speed és nem ittem, hogy lehetek ekkora fasz? Ez kilök. 3v1 forever. Jó, 3 volt, adjuk már. Mi 3 volt? For Lelöknek ezek a defák, takarodjál, hol a helyed? forever. Na, ez nem is tud... Ez az Attilát, ezt Azt most... láttad, Hinki? Az Aha. Attilát, ezt Bence. most basztam hókon. Az Attila gecimet. Leesik találni ez a gyerek. Attila. Attila. Attila! Bence, vigyázz az OP-re és ne engem is kösz. Bocsánat. Gecske! Attila! Elővesztük akkor a taszit. Attila! Kilől le, Bence. Mi az ott van mögötted, ez a homokos? Hallom! Íjjal lekoptattam a gyereket, lol! Becerepünk! Norbi, kilőlek, vigyázz, kilőlek, állj oda! Hú, úgy megverlek, ha ki akarsz lökni. Hát de ki akar? Kopott a mellese. Meghalok, Norbi, de Ez akkor brot négybe van. Az első tud találni, ez nem Dick valaki leütetné rólam ezt a Hunter gecit. Meghalok, minket, meghaltam. ahogy kiröknek. Igen, Haltál már így. hát, ez van, ezt kell szeretni. az meg volt nálam mentőri. Olyan szép a chest, nem nincs benne semmi. Boldik reggenyú. Meg kéne mennem azért. Na van egy blokkon a gyereknek. Blokk. Akit hozni. Hol vagytok? Hát baszadám! Büszkék vagytok rám? Hát tudok szedni? Xaver, tudsz adni a kis sárkit? Mindjárt mennyire. Lol, a gyerek nem bír meg meg. Jött a barátja is. A bástya. Szóval te barátod is jött? De ha még egyszer valaki megüt oldalból, az meg valami kefa, hókon baszom. Bocsánat. Én Ahogy volt. tudtam, hogy te voltál, direkt csináltam. Direkt mondtam. Itt van ment ez a Hunter largeti. Hunter mutatja a tímet, helpelni. Hol a helyed? Hol előttem? Hol a helyed? Hoppá! Mi az, Szovi? Azt hittem nekem hol a helyem, mert azt hittem... Nem téged lőtelek meg, ugye? Repülj! Kókoszopjának. Főcigány! Repülj, cigán! Lepülj, igen. Repülj! Legszebbik cigány, áú! Mert a legszebbik cigány! Hát Köszönöm, nagyon Amúgy ha akartok még ezzel a 2 homokossal videót, dobjatok egy lájkot, és 20 like után azt mondták, akkor benne lesznek még egyszer. hülye vagy, mi benne vagyunk 1000 like. Hogy mi? 100. Hogy micsoda? Ez tetszik. Hallod, te még egyszer megpróbálsz kilökni, megfog a hókon Azt szépen meghaltam. Két hétig kórházba leszed faszopó. A hókon Szépen meghaltam. Ja, a vettem. Faszomért halok meg. No, de mindegy. Ja, sorry. Szerintem ez a videó, ez a 2 homokossal ennyi lett volna. Bence volt, itt az voltam Szavér, Sziasztok! Norbert MC. Sziasztok! Sziasztok!